Sziasztok! Ebben a videóban bemutatom nektek a Winterbox szerverét. Ez a szerver egy box PvP szerver, ahol egy nagy dobozszerű pályán kell harcolni, meg fejlődni a szerveren. PvP-zni, meg PvP-zni. Majd lesz a szerver tulajjal is egy interjú, amit majd elmond pár dolgot a szerverről. Kedvesek a staffok, meg mindenki nagyon kedves. El vannak távolítva a rossz csalók, meg minden. Lehet venni rangot, jogókat. Normálisan kidolgozott konfigulás az egész szerveren. És ennyi legyen a szervernek a bemutatásáról. És akkor nézzük meg a bányáknak az egy részét. Ezen a részen vannak az alapbányák, amit az első szettet, kardot, csákányt, baltát lehet megszerezni. A második részen itt az elsőnél a lélekhomoknál ott a kardot lehet fejleszteni. Itt a mélysejt meg a mézblokknál az elitrát, vagyis a kitínszárnyat. Redstone-nál már a szettet lehet még fejleszteni tovább. A gyémántnál ugyanez, szettet lehet fejleszteni. A purple block, ezt az endben lehet megszerezni, de itt időnként újra termelődik. Ebbe a kedves NPC-nél itt lehet shulkerboxokat venni. Ezekből a shulkerboxokból be lehet rakni itemeket. Itt a terrakottánál, vagyis a harmadik résznél, a terrakottánál itt lehet még a páncélt lehet fejleszteni. A magmánál potikat lehet szerezni. A netherwart, ott páncélt lehet szerezni, meg a kapát hozzá, amivel gyorsabban ki tudod ütni. Akkor az obsidian. Itt a csákányt meg páncélt lehet fejleszteni. És az utolsó a netherite. Itt a kardot meg a szettet lehet továbbfejleszteni a véglegesig. Itt az alsó 3 résznél. Na és fönt van a 3 külön rész itt a mapon. Az egyik ilyen szorító rész, ahová beesnek az emberek, itt tudnak harcolni. Van itt ilyen vizes bánya, vagy ilyen vizes bányás lejárat. Ez a csatorna veszélyhez ki van írva. Ide csak egy egyedi maszkkal lehet lejönni, vagyis a boomer maszkkal, mert különben elkezdené sebződni. És amint leérsz ide, ott találsz 2 darab bányát, aminél különféle fincségeket lehet venni. Itt például a kardot meg a páncélt lehet fejleszteni az amethystnál. A prismarinnál például szigonyt lehet venni, megfejleszteni. Na és akkor ennyit erről a bányáról. És van az utolsó. Mindjárt elmegyek oda.
Ez itt a homokos bánya, aminél lehet a végleges szetre, ami védelem 10 vagy 17, és a kardami élesség 18. Én személyem szerint ez a legnehezebb bánya, amit ki lehet teljesen farmolni, meg a szettet, meg a kardot. Na akkor, és még van egy bánya, ami itt a levegőben van. Itt a hóárus. Itt ennél a kedves hóembernél lehet megszerezni a búvármaszkot. És akkor térjünk vissza a spawnra. A spawnon található 2 darab top, ami az ölés topot, meg a halál topot mutatja. Hogy leéledsz a szerveren, találsz egy nagy hologramot, amelyik leírja kicsit részletesebben a box PP-t. Itt ezen a kis részen található 2 ugyanolyan falusi, aminél lehet a hibás 3x3-as csákányt kicserélni a jóra. És van itt a másik, ahol úgynevezett Balker coinért, ahol fönt vagyunk a szerveren, ott hát lehet venni adott mennyiségért különféle dolgokat. Például a bánya resetet, vagy ami a bányát tudod vele újra tenni teljesen, és tudod ütni. Van a sufix per prefix, ez azt tartalmazza, hogy a szerveren, ha éppen vesz egy ilyet, akkor ha éppen sufixot veszel, akkor vagy a tabra, a neved mellé, vagy a prefixed mellé, igen, a neved mellé tudod rakni egy például Top Donator nevezetű sufixot. A prefix meg az, hogy vannak a rangok, például a winter, aminél nem winter lesz ott, hanem hogy például winter box on top, vagy killer on top. Na. És van az LCO, vagyis Ender Chest, amit meg tudod nyitni vele lent a küzdőteren is, ha nem vagy PvP-be persze, akkor meg tudod nyitni az Ender Chestet, ami csak itt fönt van a spawnon. Na akkor köszönöm a figyelmet, remélem tetszeni fog a szerver, és várom mindenkit szeretettel. A következő videóban majd a tulajjal fogunk kicsit beszélgetni a szerverről. Sziasztok, én